El tudod képzelni, hogy a reggeli kávédat a budai Vártövében fogyasztod el? Ez egy igazán különleges életérzés. Ez a 85 négyzetméteres, 3 szobás, teljesen felújított lakás az August palotában található. Az egyik bejárata az Attila út felől van, ahol lifttel juthatunk fel ide a második emeletre, a másik bejárat pedig a Váralja utca felől a saját garázson keresztül közelíthető meg. Saját garázs a budai Vártövében. Ez valami nagyon különleges dolog. Saját lakásnak és befektetésre is ajánlom. Nagyon kevés eladó lakás van ebben az exkluzív lokációban, a Tabánban, Buda egyik legszebb pontján. Ha egy csendes, nyugalmas és nagyon különleges lakásra vágysz, nagyon közel a Várkerthez, akkor ez egy jó választás lehet számodra.